karácsony, nagy karácsony, jó? Nem. Akkor mit énekeljünk? Pásztorokat. Pásztorokat? Jó. Pásztorok, keljünk fel, hamar induljunk el, Betlehem városába, rongyos Isten ujjába, siessünk, ne késünk, hogy még ezen éjjel odaérhessünk. Mi Úrunknak tiszteletet tehessünk. Kis karácsony. És fogom ezt. Jó, akkor mit énekeljünk? A Nótás Mikulásnig mondjuk el. Nem. Nem? És azt a verset, az a táncol a sárga. Táncol a sárga, nekeljek a kék, biomog a barna, meged a ég. Húzsonyog a józsás, lobog a piros, fenyegett a fekete, Kikap, a rossz. kikap, aki Rossz. rossz. Nagyon ügyes vagy.